Most derül ki, hogy mi újság. És bizony feltűnt a következő fordulónál, már is itt van a Römi csapat, vezeti a 4-es futamnak a versenyét. Römi KKSK Masters csapata lapáton elől, egyetemes előnyel, de azért ott van nyomában a Takai Bódi csapata. Sárgával a Römisek vezetnek és igyekszó és fáradhatatlanul húznak. Megnyugtató előnyel, számomra megnyugtató, azoknak is megnyugtató, a többieknek neki. Kell egy kicsi. Előbb a Römi KKSK Masters csapata, második helyen pedig a Tatai Hung lapától sötétben. A fáradtság nem látszik a fiúkon. Nagyon harmonikusan és együtt halad a hajó, és ugyanez elmondható a Takai Hódi csapatáról is. Látszik, hogy kicsit jobban belefeszülnek, meg akarják fogni. Az első helyen lapátoló Römi KKSK-t. És mögöttük jó nagy szünet után érkeznek a többiek. A Römi 2-es csapata, a női versenyzők. A harmadik helyen, ha jól látom. Aztán a 7-es. A negyedik helyen. Jó, melyik? A negyedik helyen versenyben ér két csapat. 7-es, 8-as lehet együtt. Leszakad a harmadik helyen a Römi KKSK női csapata. 9-es probléma van. Itt azonban a harmadik helyen, tehát a Römi KKSK női csapata, aztán őt követi a 7-es hajó, talán a Manok és a 8-as. A bácsnaposok. A bácsnaposok van egy picivel előbb, és a 7-es hajóban a Manok. És lemaradva a 4. helyen, és hát itt a 9-es hajó. VVS-e. Követi őket a 4-es, 5-ös együtt jön. A 3-as és pedig a BKV és kicsit mint a főzárkóztató, a BKV és a tekintve. Jönnek fölfele, hajrá! Igen, itt a 9-es hajón gyűrűiek speciális technikával, ők a víztől szabadulnak. Azt mondják nekem, én nem vagyok tájékozott a sárkányhajózásba, de a fordulóban valószínűleg összeszedtek egy kis vizet, úgyhogy az egyik versenyző. Hát, különleges technikával, de lapátolja kifele a vizet. Valamit tudhatnak, én nem tudom, hogy ez széria tartozik-e a hajóba, de merő lapátot vittek magukkal, mindenre fölkészülnek. A BKV-sok kicsit begyújtották a rakétát és megszorongatják az előtt haladó hajót, aminek nem látom a számát. Nagyon
Megtörtént, pillanatokon belül úgy időben mondhatom, hogy megtörtént a második forduló, és BKV kezdik a búját, és kezdődik a versenynek a befejező szakasza. Közben a kicsiket hívom a rajthelyre, lassan-lassan ők is elindulnak. Név szerint a Gali János 1-es csapat, a Dominó, a Széchenyi, a Névtelenek, a Kalocsa 1-es és a Györgőnyi mini sárkányok. A program szerint 14 óra 15-kor egy 200 méteres futammal indul ez a döntő, Suli sárkányok 4.-6. osztályos korcsoportja. Őket pedig a 7.-8. osztályos korcsoport követi, 4 órával később, fél 3-kor ők is készülhetnek. Az 1-es pályán a harci kacsának, 2-esen a zsíros kenyér, a 3-ason a Kalocsa 3 csapata, a 4-esen a 3. világgimnázium csapata, a hullámtörők az 5-ös pályán és a 6-os pályán a Kalocsa 2-es, ők indulnak majd 14 óra 30 perckor, Suli sárkányok döntős futama. És a nap utolsó futama, ami 3 órakor indul el, és még egy 4000 méteres futam lesz, a Senior Mix döntője. Úgyse jönnek. A balatoni KKE-SR, Napsárkányok, Römi KKSK, a Magyar Telekom, Rubin, Lapátolók, a Dubári sárkányok, a Dragon csapata, a Toldai sárkányok, a Dr. Padló sárkányok, a Merkap sárkányok, a Szeged, a DVSC sárkányszín sárkányok, a jószágosztály és a Navi SR. Ez lesz majd az utolsó futam, ezt még egyszer el fogom mondani 3 órakor. Most a Suli sárkányok nagyon figyeljék az információt, hogy ne maradjanak meg semmiről. És majd a befutóval jön a nagy díj, szenior, női férfi, vegyes, 4000 méter. Futama, közforduló nem lesz már a befutó. Következő szurkoljuk neki. Nem látom. Onnan kezdve, hogy szülésben. Milyen kis fár.